Jövő szombaton indul az online árfigyelő rendszer, ami lehetővé teszi, hogy a vevők összehasonlítsák a nagyobb boltláncok árait. Az élelmiszer árstoppot augusztus 1-ig meghosszabbították, de akkortól már 15%-kal kell csökkenteni a kötelező akcióban megvásárolható termékek árát. A kormány számításai szerint ezek az intézkedések jelentősen gyorsítják az infláció csökkenését. A bejáratnál elhelyezett táblán jelezte ez a fővárosi élelmiszerüzlet, hogy a hónap első felében milyen termékek árát csökkentette. A június 1-én elindított kötelező akciók sikerét mutatja, hogy a boltokban azóta is egymást érik az árleszállítások, és nem csak a kötelezően előírt 20 termék árát viszik lejjebb. Elemzők szerint ez az intézkedés is hozzájárul az infláció mérséklődéséhez. Sőt, a következő hónapokban még látványosabb lehet a pénzromlás fékeződése, aminek a hajtómotorja már az online árfigyelő rendszer lehet. A magyar közlönyben megjelent rendelet szerint összesen 61 termék kerül a jövő héten induló online árfigyelő rendszerbe. A rendeletben részletesen megjelenik a termék kategóriára vonatkozóan meghatározott bruttó eladási ár, amely lehet dobozár, darabár vagy csomagár. De megtalálható az árfigyelő rendszerbe bevont élelmiszer termékcsoport megnevezése is. Július egyébként az élelmiszer árstopp utolsó hónapja, hiszen augusztus 1-től a kormány megszünteti ezt az intézkedést. Az indoklás szerint ugyanis nyáron már érezhetően kisebb lesz az infláció. Az árstoppok hatékony eszközt jelentettek az infláció elleni küzdelemben. A jelenlegi előrejelzések szerint, és ez nem csupán a kormány előrejelzését jelenti, hanem a jegybank, sőt gazdasági szakértők előrejelzését is, augusztusban jelentős csökkenés következik be az inflációban. Augusztusra 15% körüli inflációt várunk. Az élelmiszerek ársapkájának megszűnésével párhuzamosan a kormány 10-ről 15%-ra emeli a kötelező akciózás mértékét. Ennek az intézkedésnek az a lényege, hogy a boltoknak a heti akciózási időszakot megelőző 30 napban alkalmazott legalacsonyabb árat kell 15%-kal csökkenteniük. Ugyanez a 15% vonatkozik majd egy kicsit más számítási rendszer alapján, de az árstopos termékekre. Erről már a kormány szóvivő beszélt az M1-en, mivel az árstopos termékeknél nem lehet a legalacsonyabb árat figyelembe venni, hiszen az az árstopos ár volt, ezért ebben az esetben a bruttó beszállítói árat veszik alapul, és ezt kell a boltoknak 15%-kal csökkenteni. Így az ársapka megszűnése után is marad ezeknél az élelmiszereknél egy fék, ami gátolja majd az áremelkedést. Szentkirályi Alexandra arról is beszélt, abban bíznak, hogy a kötelező akciózás mellett az online árfigyelő rendszer is jelentős segítséget nyújt majd a vásárlóknak. Én inkább azt tapasztaltam most már több bolt látogatása során is, hogy nem csak ezt a mínusz 10%-os akciót vetik be a boltok, hanem bőven-bőven alá kínálnak. Tehát van egy árverseny a boltok részéről, és elkezdődött a vásárlókért való küzdelem és verseny és harc, ami természetesen a vásárlóknak, a fogyasztóknak jó, mert alacsonyabb árakkal találkoznak. Elemzők szerint a legalacsonyabb árak egyrészt lejjebb viszik az inflációt, ugyanakkor erősítik a fogyasztást is, ami pedig növeli a GDP-t.